Jó estét kívánok! Önök a Pécs TV esti hírműsorát látják november 9-én szerdán. Lássuk, mit kínálunk önöknek mai adásunkban. Súlyos anyagi gondokkal küzd az állatkert. Az intézmény gyakorlatilag fizetésképtelenné vált, csaknem 30 millió forint köztartozást halmozott fel. A súlyos tartozások miatt rendkívüli együttesülést tartott a kulturális, a környezetfejlesztési, a költségvetési és a gazdasági bizottság. A tervek szerint karácsonyra már beköltözhetnek az új lakók az Aidinger János utcai 116 lakásos bérházba. A napokban már az épület műszaki átadása zajlik, a közgyűlés pedig elfogadta a bérlő listát is. Egy kacagtató mesejátékkal kezdi az idei évadot a Pécsi Horváth Színház. Az előadás egy tipikus gyerekdarab, hősökkel, gonosszal, cirkuszi bohóc tréfával és persze tanulsággal. A premier jövő héten csütörtökön lesz. Együttes bizottságülést tartottak ma a Városházán. A képviselők az állatkert anyagi problémáit vizsgálták meg, majd megállapították, az intézmény folyamatos likviditási problémákkal küszködik, ezért a jövőben változtatnak a finanszírozási feltételeken. Álmosan ásít a víziló az állatkertben. Az élőhelyén és nem az adó és pénzügyi ellenőrzési hivatal udvarán. Igen, jól hallották, a szerencsétlen állat az APEC-hez is kerülhetett volna. Nos, tévedés ne essék, a hivatal nem változtatott tevékenységén, az állatkert került olyan helyzetbe, hogy fizetésképtelenné vált. Az APEC ki is rótta az inkasszót, és a helyzet majdnem eljutott a végrehajtási szakaszba. Az állatkert idén és tavalyról csak nem 30 millió forint köztartozást halmozott fel. Az anyagi gondok nem új keletűek, a likviditási probléma évről évre visszatérő vendég az állatkertnél. Hát tulajdonképpen két része lehet választani, mert évek óta próbáltuk ezt úgy megúszni, hogy próbáltunk és kaptunk is halasztást, tehát most is van 15 millió forintra halasztásunk a jövő évben. Ebben az évben ugyanakkor pedig az éves fölhalmozott APEC tartozásunk az már több mint 10 millió forint. A súlyos tartozások miatt rendkívüli ülést tartottak a Városházán. Az együttes ülésen a kulturális, a környezetfejlesztési, a költségvetési és a gazdasági bizottság tagjai vettek részt. Erbi József, a gazdasági, tulajdonosi és vállalkozási bizottság ellenzéki tagja szerint a helyzet tarthatatlan, azonnal lépni kell. A jobboldali politikus emlékeztette a jelenlévőket arra, hogy a város tervei között szerepelt egy safari park létrehozása, ám ez most már biztos, hogy nem valósul meg. Nem volt ez több, mint puszta illúzió. Most már egészen biztos, hogy az állatkert megmarad ott, ahol jelenleg van, tehát ott kell megfelelő körülményeket teremtenünk, hogy 2010-re az elnyert cím, illetve remélhetőleg Brüsszelben is pozitívan elbírált címnek megfelelő állatkert álljon rendelkezésre, és ez az kell, hogy egyébként önfenntartóvá váljon, hogy évente legalább 160 ezerre látogatója legyen az állatkertnek. Erbi József egyébként támogatja az állatkert kérelmét, ám szerinte a jövőn is el kell gondolkodni. A városvezető koalíció képviselő is osztják ezt a véleményt. Meixner András, a kulturális bizottság elnöke hangsúlyozta, Pécs nem engedheti meg, hogy cége veszteséges legyen. Idén körülbelül 10 millió forint nagyságrendű pénzre van szükség, jövő évben pedig hát a másik felére, ami hasonló nagyságrendet jelent, körülbelül 25 millió, 28 millió forint közé tehető az az összeg, ami az intézménynek szükséges. Gyakorlatilag, hogyha megszavazzák ezeket az összegeket, akkor idén nem fog likviditási problémákkal küzdeni az állatkert? Igen, hát így van, az állatkertnek idén a kimutatások szerint egész pontosan 12 millió forint az, amire szüksége van. Ennek egy része átütemezhető, tehát ez a nagyságrend ez idén biztosítani fogja azt, hogy a likviditási problémák megszűnjenek. Természetesen a köztartozás rendezése csak csepp a tengerben. Az állatkertnek meg kell felelni a szigorú környezetvédelmi szabályoknak, melyek több száz millió forintot emésztenek fel, és persze a fejlesztések ütemezése sem utolsó szempont. Újabb 116 bérlakást adnak át még ebben az esztendőben Pécset. Az Aidinger János utcában felépített tömbben az eddiginél tágasabb, csaknem 55 négyzetméteres lakásokat alakítottak ki. A garzonok után most egy szoba plusz két fél, illetve két szobás lakásokat építettek, ezzel is szolgálva azt az igényt, melyet az otthon nélküli nagycsaládosok jeleztek. Ezekben már sokkal kényelmesebben elférnek az új bérlők, akiknek teremgarázs és közös tetőterasz is a rendelkezésükre áll.
több mint 1,2 milliárd forintos beruházásra került itt sor. Tehát azt jelenti, hogy az előtte a mellettünk lévő 120 lakásnak is 800 millió forint volt a beruházás összege, de hát érzékelhető, hogy a körül azonos lakásszám, de jóval nagyobb lakásméret alapján, hát nyilván ez volt a legnagyobb összköltségű beruházásunk. A bérlőlistát a legutóbbi közgyűlés elfogadta, így lassan már csomagolhatnak a lakásra várók. Aki 2001-ig beadták az igényeket, ott a három gyerekes családokat tudtuk megsegíteni, 2000-es igényekig a két gyerekes családokat, és akik 1999-ig adták be az egygyermekes családok számára, ez rendelet alapján így tudtunk lakást biztosítani. Milyen készenléti állapotban van az épület, hogy számíthatnak a bérlők, mikor foglalhatják el lakásaikat? A műszaki átadás az most folyik, gyakorlatilag ez azt jelenti, hogy a fűtés, az ablakokat, a festéseket, tehát a kisebb-nagyobb problémákat most feltárjuk, és úgy számítjuk, hogy a családok karácsonyra beköltözhetnek, tehát azt hiszem, hogy ennél szebb ajándékot egy család életébe a közeljövőben nem adhat a város, mint amire most sor kerül. Tavaly rendezték meg először Pécsett a Kamera Hungáriát. A hazai média szereplőket felvonultató esemény annyira jól sikerült, hogy a szervezők most úgy döntöttek, nem viszik el a városból, továbbra is Pécs ad otthont a Mustrának. 2010-ig már biztos, hogy minden évben Pécsett találkozik a hazai televíziós szak. Úgy tűnik, hogy a kulturális fővárosi címnek is köszönhetően állandó otthont biztosít a város a Kamera Hungária néven futó tévés Mustrának. Én előzőleg már érdeklődtem a különböző televízióknál, producerirodáknál, és üdvözölték a szándékomat, hogy 2006-ban a 6. Kamera Hungária TV Fesztivált is itt rendezzük meg. Úgyhogy én azt hiszem, hogy minden akadály elgördült előlünk, és hát jövünk, ígérem. Tavaly óriási siker volt a rendezvény, így a szervezők a jövőben sem szeretnének változtatni az alapkoncepción. Ezentúl is lesznek vetélkedők, közönségtalálkozók, amelyek a televíziós gyártás kulisszatitkaiba vezetnek be. A következő Kamera Hungária szakmai része már egy kicsit a jövőről szól. A szakemberek ugyanis a műsorgyártás terén zajló komoly változásokat boncolgatják majd. Már most sem mindegy ugyanis, hogy egy hagyományos képernyőre, telefonra vagy esetleg az internetre készül a műsor. Bár még a műsorújsághoz vagyunk szokva, pár éven belül mindenki azt néz meg, ott és akkor, amit csak akar. Csermely Ákos 3-4 éven belül már komoly, mérhető hatásokra számít ezen a téren. Nem tudom, hogy meddig fogjuk hívni a televíziót televíziónak, a rádiót rádiónak, az internetet internetet. Itt egy erős konvergencia kezd kialakulni. A netten már egyre több televíziós műsort lehet fogni. Sőt, hát televíziós műsort már tudok nézni a mobiltelefonomon is. Ugye a fővárosban ezt a bizonyos 3G-t már elindították. Főként erről, na és persze a közszolgálati és a kereskedelmi média feloldhatatlannak látszó ellentétéről folyik majd a vita, amely tavaly is nagyon intenzíven, néha hevesen zajlott. A szakma nagy ágyúit a szervezők hozzák, a fiatal pályakezdőket pedig Pécsről várják. Nem száraz egyetemi oktatást ígérnek, sokkal inkább gyakorlati tréninget, interaktív formában, sok show elemmel. Nyílt napot tartottak a Pécsi Tudományegyetem Pollák Mihály műszaki karán. Az eseményre csaknem 1000 tovább tanulni vágyó volt kíváncsi. Az intézmény vezetői örömmel állapították meg, hogy az ismertebb szakok mellett az újabb képzések iránt is hatalmas volt az érdeklődés. Fiatalok az információs pultnál, diákok százai a folyosókon. A PTL Pollák Mihály műszaki karán nyílt napot tartottak. Az intézmény életében ez megszokott dolog, a kar munkatársai azt mondják, évről évre egyre több az érdeklődő. Az itt tanulók alapképzések, felsőfokú szakképzések és szakirányú továbbképzések közül válogathatnak. Szeretnék tovább tanulni, és érdekel a Polák, ugyanis közel van a lakhelyemhez, Dombóvári vagyok, informatikus mérnök. Az az egyedül, ami úgy igazából érdekel. Igazából középiskolás tanárjaimat kérdeztem, hogy van-e erre még perspektíva. Ők azt mondták, hogy van kilátás, szóval, hogy van még hely. A képzésekben résztvevők azt mondják, pollákosnak lenni rang, sőt véleményük szerint a diploma megszerzése után az elhelyezkedési esélyeik is jók. Szeretek ide járni, mert reményem szerint jó eséllyel tudok elhelyezkedni a munkaerőpiacon, szakmámban. Már ide járok negyed éve, településmérnök, illetve mérnöktanár hallgató vagyok. Hát nem tudom, nagyon tetszik a diák élet maga, tehát az is, és szerintem egy műszaki diploma
mai világban eléggé kelendő dolog szerintem. Pajzs Ella Regina dékánhelyettes szerint ilyen sokan még soha nem voltak nyílt napon. Kell is a jelentkező, ugyanis az a tapasztalat, hogy egyre kevesebb a diák. Nem panaszkodnak, az új szakokra is van érdeklődő, bőven. Mindenek előtt az újdonságainkra hívom fel a figyelmet, hiszen azok még nem bevezetett képzési területek, mindenek előtt az anyagmérnöki szakunkra, amelyet a természettudományi karral közösen csinálunk, aztán a médiatechnológus, ami éppen az önök területéhez kapcsolódik, ez a médiának a térinformatikai oldala, hogyha nagyon leegyszerűsítve akarok mondani valamit, és a hulladékgazdálkodási asszisztens a harmadik újdonságunk. Ez meg ugye egyszerűen ma egy olyan terület, ami nélkül élni nem lehet. Az egyik legnépszerűbb szak a televízió műsorgyártó, ami 4 fél éves. A felsőfokú szakképzés célja, hogy olyan média szakembereket képezzenek, akik magas szintű elméleti és gyakorlati szaktudás birtokában, önállóan vagy egy stáb tagjaként színvonalas műsorokat tudnak gyártani. A képzés a pedagógiai tanszék irányítása alá tartozik, a gyakorlati órákat pedig a Pécs TV-nél teljesítik a diákok. Most pedig lássuk, mi minden történt még térségünkben. Az elmúlt 24 órában rövid hír összefoglalón következik most. A kolozsvári székhelyű Líceum Alapítvány támogatásával kapcsolatos teendők fontosságát emelte ki dr. Bretter Zoltán bizottsági elnök azon a soron következő ülésen, amelyet a Külügyi Európai Integrációs és Informatikai Bizottság tartott szerdán. Még tavaly nagyobb összeget utalt át a bizottság az alapítványnak azzal a céllal, hogy Torockon, ami egy műemlékileg védett település, gyerektábort hozzon létre. Később az ottani erdei iskolai programba is bekapcsolódhatnak majd a pécsi gyerekek, hiszen természeti adottságaiban is az egyik legszebb vidék lenne ez a táborhely. Az ülést követően látogatóba érkezett a Kaposvári Közgyűlés Európai Uniós és Nemzetközi Kapcsolatok Bizottsága. A kaposvári delegáció megítélése szerint városunk külpolitikai munkája számukra követendő példa lehet. Pécsnek viszont azért fontos ez a találkozó, mert egyre inkább a regionális külügyekben érdemes gondolkodni, hiszen remélhetőleg Európai Uniós régió leszünk a jövőben, hangsúlyozta dr. Bretter Zoltán. A találkozó keretén belül a Városfejlesztési Főosztály Városrendezési Csoportjának település mérnöke bemutatta a város helyrajzi számos lekérdező rendszerét. Ennek értelmében, ha valaki például ingatlant akar venni, vagy építkezni szeretne, de ha csak a zajszintet akarja megtudni lakókörzetében, akkor az interneten a www.hesir.hu segítségével ezen tudás birtokába juthat. A pénzügyi bizottság szerdai ülésén első napirendi pontként a Pécs-Újhegyi település részi önkormányzat tagjai által kezdeményezett vizsgálatról tárgyalt. Az elmúlt hónapokban a bizottság elé került ugyanis a település részi önkormányzat vezetőjének az ügye, mely során az illetékesek megállapították, Sik László önkormányzati pénzen készítetett kártyanaptárai nyílt kampányt tartalmaznak. Nagy Csaba, a pénzügyi bizottság elnöke a Pécs TV-nek elmondta, a képviselő etikai vétséget követett el, amikor közpénzből politikai kampányt finanszírozott. Sík László Lajos kérdésünkre úgy nyilatkozott, hogy mivel nem kapott meghívást a bizottság ülésére, nem is értesült a döntésről, így egyelőre nem kívánja azt kommentálni. Ennek az ügynek a következményeként egyébként a bizottság elkészítette a település részi önkormányzatok gazdálkodási szabályzatának a tervezetét is, amelyet a november 9-i közgyűlés elé terjeszt majd be. A tervezet lényege, hogy a további félreértések elkerülése véget meghatározzák azokat a gazdasági kereteket, amelyeken belül a település részi önkormányzatok működhetnek. A szerdai ülés harmadik napirendi pontjaként a testület megállapította a 2006-os évi önkormányzaton belül és kívüli ellenőrzések ütemét, terhelhetőségét és tartalmát. A negyedik napirendi pontban a Pécsi Állatkert és Akvárium Terrárium KHT szabályszerűségi és pénzügyi ellenőrzéséről esett szó. Megtartotta soros ülését a Pécs-Mecsek-Szabolcsi település részi önkormányzat. A keddi tanácskozáson főképpen a Borbála 1 program alakulásáról esett szó. Mint az ismertetőn elhangzott, a tavaly indult projekt keretében a körzetben eddig 50 helyi lakos kezdett szakmát tanulni. Ezek az emberek az oktatási terv gyakorlati részeként jelenleg a szintén a Borbála 1-hez kapcsolódó építkezési munkákban is besegítenek,
Így a tervek szerint december 18-ra befejeződhet a 12 önkormányzati bérlakás felújítása Istvánaknán. Mint azt a beszámolón elmondták, a Borbála 1 program jövő év júliusában ér véget, s a rehabilitációs projekt megvalósítására kapott közel 230 millió forintból eddig 73 millió került felhasználásra. A keddi ülés második napirendi pontjaként a testület egy már korábban megszavazott ügyről is tárgyalt. A Komlói út 195-ös szám alatti közösségi ház elnevezését azért kellett a képviselőknek újra megvitatniuk, mivel a kulturális bizottság nem fogadta el a település rész javaslatát, mely szerint a létesítményt Pécs Kelet névre kellene elkeresztelni. Az ülésen született újabb 6 néptervezet kapcsán Hering Gyula, az önkormányzat vezetője indítványozta, a testület forduljon a városi jegyzőhöz állásfoglalásért. Lakossági fórumot tartottak kedden Pécs-Somogyon a Kodály Művelődési Házban. Az ülésen kiemelt helyen szerepelt az ISPA program helyzete. A Pécs-Somogy, Vasas és Hír területét is érintő munkálatokról dr. Kovács Katalin, a polgármesteri hivatal ISPA csoportjának vezetője beszélt a lakóknak. A fórumon elhangzott, a körzettervei már készen vannak, és még idén beindítják a közbeszerzési eljárást is, így a beruházás 2. és 3. szakasza várhatóan a jövő év tavaszán indulhat meg. Mivel azonban az egyes szakasz munkálatainál egy másfél éves késéssel kellett számolni, pontos dátum még nincsen, de a tervek szerint 2007-re talán már befejeződhet a környéken a közművek fejlesztése. Az ISPA programhoz kapcsolódott a keddi fórum második napi rendi pontja is. Itt arról esett szó, hogyan lehetne társasházakat kialakítani az önkormányzat területein a környéken, miután elkészült a beruházás. Ebben az ügyben Bókai Endre, az önkormányzat lakásfejlesztési és gazdálkodási bizottságának elnöke adott tájékoztatást a jelenlévőknek. A fórum végül Tóth Mihályné képviselő munkatervi beszámolójával zárult. Az ülés ezen részében a képviselőasszony azokról a tervekről és feladatokról beszélt, amelyeket a település részi önkormányzat valósított meg a 2005-ös év folyamán. A helyi étkek és az egészséges táplálkozás népszerűsítését tűzte ki céljául az a csoport, amely kedden tartotta 5. összejövetelét az egyik belvárosi étteremben. A Baranyai Ízek Asztaltársasága elnevezésű civil szerveződés 2005. júniusában alakult a Nemzetközi Slow Food Mozgalom helyi képviselőjeként. A világszerte egyre több tagot számláló, 1989-ben született kezdeményezés a fast food, azaz a gyors étkezdei étkezési stílussal szemben a lassú étkezésre, a nemes táplálkozásra igyekszik irányítani a figyelmet. A Baranyai Társaság, mely a keddi alkalommal az idegenforgalmi klub keretein belül mutatkozott be, eddig 7 tagot számlál. A szervezők remélik, hamarosan másokat is köreikben üdvözölhetnek, hiszen sokan kedvelik a helyi nemzetiségek konyháját és a bioételeket, a csoport pedig pontosan ezeket szeretné népszerűsíteni vacsorák és bemutatók rendezésével. A Baranyai Konvívium szokásos kóstolóval és ismertetővel egybekötött találkozóján ezúttal az erdei élelmiszerekkel és mézes édességekkel ismerkedhettek meg a tagok és a meghívottak. Nyílt napot tartottak a Nevelési Központ gimnázium és szakközépiskolájában. A szép számmal megjelent érdeklődőket Csirke Ernő köszöntötte. Az igazgató elmondta, az ilyen eseményeket mindig az iskola színház termében rendezik, de a helyszín módosításának most örömteli oka van. Elkezdődött a főépület felújítása, ami hamarosan megújulva fogadja a diákokat. Az iskola vezetője hangsúlyozta, elismert az intézményben folyó oktatás, sokan a magas szintű angol, német, francia és informatika képzés miatt választják a Nevelési Központ gimnáziumát. Az érdeklődők a tájékoztató után az intézményben különböző tanórákat is meglátogathattak. Második felvonás címmel fotókiállítás és könyvbemutató nyílt a Simonyi Károly szakközépiskolai szakiskolában. A tárlat témája a 2004-es paralimpia eseményei és az egyetlen magyar olimpiai bajnok Pásztori Dóra szereplése az olimpián. A szervezők célja, hogy a kiállítás anyagát 2 év alatt az ország valamennyi városában bemutassák.
A 2004-es athéni paralimpia magyar olimpiai bajnoka Pásztori Dóra lett, akinek sokan drukkoltak akkor. Még egy 26 fős magyar szurkolócsapat is elutazott a helyszínre, hogy részese legyen az izgalomnak, a megismételhetetlen győzelemnek. Hári József szervezte a kísérő társaságot, amelynek tagjai közt ott volt Kalmár Lajos és Horváth Gábor, akik rengeteg fotót készítettek, megörökítve páratlan pillanatokat. De ott volt Eszkonz István is, aki könyvet írt az úti naplóból, Athén második felvonás címmel. A fotó Fotókat láthatják most az érdeklődők a Simonyi Károly szakközépiskolai szakiskola aulájában. Hári József, aki az oktatási intézmény igazgató helyettese is egyben, elmondta, a Kerekvilág Alapítvánnyal közös rendezvénysorozatba kezdtek, amelynek értelmében egészséges, épp 7.-8. osztályos gyerekek városonként találkozhatnak majd olyan sportágakkal, amelyek keretén belül kipróbálhatják magukat ülőröplabdában, csörgőröplabdában, szellemi vetélkedőkben. Lehetőségük nyílik beszélgetni Pásztori Dórával és épp sportolókkal is. Ráébredhetnek arra, mekkora óriási nagy dolog a fogyatékkal élők részéről egy sportversenyen teljesítményt, és nem is akármilyen teljesítményt nyújtani. Az öröm, a boldogság nekik is éppen úgy megjár, és élnek is vele. Ezt a rendezvényt két hete Pécset rendeztük, meg most Baranya összes városába szeretnénk elvinni egy év alatt, aztán majd az ország összes megyeszékhelyére és az arénába szeretnénk befejezni majd 2007. decemberében ezt a rendezvény sorozatot. A cél az, tehát, hogy a gyerekek minél közelebb kerüljenek a parasporthoz és a sérült sportolók emberek teljesítményéhez is, és elismerik és elfogadják ezt a dolgot. Az athéni tartózkodás ideje alatt mintegy 1500 fénykép felvétel készült, amelynek egy része a könyvet illusztrálja, egy része pedig a kiállításon látható. Pásztori Dóra kérésére 44 fotót állítottak ki. Ezek a fotók mennek az ország különböző városaiba, mintegy vándorkiállításként. A legjobb, legtöbbet mondó képeket válogatták ki a bemutatóra. A november 8-án nyílt tárlat 15-ig tekinthető meg. Pécsi bábkönyvből tanulnak Kínában. Kós Lajos néhány évvel ezelőtt összegyűjtötte, hogyan lehet a legegyszerűbb, látszólag felesleges tárgyakból bábokat készíteni. Ez a kötet most már a távoli országban is kapható két nyelven. Kós Lajosnak Kínában jelent meg könyve nemrégiben. Itthon már 1998 óta kapható az az alkotás, melyben több száz báb elkészítésének módja található a legegyszerűbb használati tárgyakból. Van egy bábfesztivál Lárospatakon. És az olyan fesztivál, ahogy szólisták vannak, meg családi bábszínházak. Tehát ilyen kamara jellegű fesztivál. De eljöttek a tajvaniak is. Játszottak nagyon szépen a maguk hagyományos régi technikájával. Kaptak ők is egy példát ebből a könyvből, mert mindenki, aki ott volt, kapott egy példányt. Hazavitték, elolvasták valami módon, és lehet, hogy megteszedik a dolog, mert leveleztünk előadó, hogy kiadják. És akkor megbeszélték, hogy kiadják, és kiadták. És most elküldték, ebből egy ilyen halom könyvet kaptunk, és akkor adjuk mindenkinek, barátnak, ellenségnek, mindenkinek adunk bele példányt, hogy lássák azt, hogy hogyan néz ki ez egy magyar bábkönyv Tajvanban, hogyan néz ki. A bábjátszás pécsi megteremtője a kötettel hiányt kívánt pótolni, hiszen a rajzok és a rövid magyarázat segítségével bárki könnyedén készíthet figurákat, akár gyógyszerdobozból is. Nincs benne esztétika, meg ilyesmik, hanem az van, hogy a legegyszerűbb technikáktól kezdve, meg a történelmi technikáktól kezdve a legmaibb használatos bábtechnikákról van egy áttekintés. Egy mesejáték bemutatójára készül a Pécsi Horváth Színház. A próbák gőzerővel zajlanak, már csak az utolsó simítások vannak hátra. A premiért rendhagyó módon nem hétvégén, hanem jövő héten csütörtökön tartják. Pláva Bojász Niega címmel gyerekdarabot állít színpadra a Pécsi Horváth Színház. Az előadás, melynek címét talán úgy lehetne lefordítani, hogy a hó színe kék, egy tipikus gyerekdarab hősökkel, gonosszal, cirkuszi bohóctréfával és persze tanulsággal. Hát a történet az rém egyszerű. Van egy király, aki
mint minden zsarnok uralkodó, kitalálja azt, hogy mindennek úgy kell történnie, ahogy ő szeretné. Természetesen mindig vannak, akik az igazság bajnokai, és akik ennek ellene mondanak, mindig vannak méregkeverők, meg mindig vannak olyanok, akik az igazság oldalán állnak, és általában, aki az igazság oldalán áll, az valami miatt beleszeret mindig az ügyeletes királynőbe. A Horváth Színház mindig is fontosnak tartotta, hogy a gyerekekhez is szóljon, hiszen belőlük nevelődik majd ki a következő évek színházba járó közönsége, és az ezzel kapcsolatos nevelést nem lehet elég korán elkezdeni. Grigor Vitéz, aki Horvátország egyik legismertebb gyerekírója, múlt században élt, most már pár éve halott, nagyon kedvelik és szeretik játszani a darabjait. Így tűztük mi is műsorra, a Bagosi László rendezésében. Én azt hiszem, hogy tetszeni fog a gyerek közönségnek a darab. Az intézmény utazó színházként is működik, hiszen minden évben Bajától Sopronig turnézik a társulat a különböző előadásokkal. A cél természetesen az, hogy a horvát lakta területeken ilyen módon is ápolják a nyelvet és a kultúrát. Itt nem csak pusztán arról van szó a Horváth Színházban, hogy a gyerekeket szórakoztassuk, hanem ez egyfajta anyanyelvi nevelés is, és ezért nagyon sokat megy az előadás olyan falvakba, ahol horvát anyanyelvű lakosság él. A Pécsi Horváth Színház januártól még 3 premiért tervez, mindegyik horvát szerző darabja lesz. A társulat egyébként régen játszott már olyan darabban, ami horvát színpadi szerző tollából született. Jövőre bemutatják Miro Gavran világszerte elismert színpadi szerző darabját, de színpadra állítják emellett a Báró Trenk című művet is, amelynek nagyon sok magyar történelmi vonatkozása is van. Hírekkel továbbra is rendszeresen jelentkezünk, a Pontma friss kiadásával pedig holnap este ugyanebben az időben várjuk Önöket. Témáinkat megtalálják az interneten és a teletexten is, észrevételeiket pedig telefonon vagy SMS-ben várjuk a már jól ismert számokon. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!